Szülőföldem határában már kutatásaim elején feltűnt a táj különleges épített jellege. A gyergyói székelyt, ha megkérded, a válasz magától értetődik. Pallagok, ritkábban mesdjék. Csíkban még musgyénak is mondják. Jó napot! Jó napot! Egészséget! Tisztelet! Hallja, magája a pallagok hol vannak? A terület. Ide ki? Mostan járok. Mióta vannak ezek a pallagok? Az elsők, amikor itt valamikor víz volt, itt benn, akkor ott szántogattak. Szántották, hordták a ganyét, gyarapodott a föld, alól kőszikla. Ezek voltak a mi őseink, akik ide kilaktak, vagy? Ezek voltak a mi őseink, akik itt laktak a hegyekkel körbe, és ahogy aztán a vízinet lehúzódott, bekerültek a jobbik helyre. Itt hiába ásunk kútot, 50 méteres lehet, nem lesz víz. Nincs víz? Nincs. Itt olyan kemény a talaj alól, mint a beton. És hogy mikor az első ember ide a medencébe bekerült, egy kecskével, egy kutyával, a feleségével jött be. Megtetszett a helyiség, és akkor a feleségét küldte vissza a testvéreihez, hogy gyertek ide, jó, itt jó. Igen, de ott nem tudtak írás, nem voltam, róvás írás. És ott úgy olvasták, hogy jár, jó. És ezt kibővítették, hogy nem jár jó, hanem gyere jó. A benvalókot azt a mostaniak csinálták, de ott a kínvalókkal mi a helyzet? Ez a víz azon után volt csinálva. Például Víz ezen után? Víz azon után, igen. Akkor Így mondják az emberek? igen. Várbik oldalában. Ha megfigyelték, odakint is vannak pallagok. És az milyen magasan van, az milyen messze van. És ugye, hogy menjünk Pricske felé, még Pricske alatt is vannak pallagok. Na azokról mi a véleményük? Mondok egy ilyen. Jön el a Várpatakára, Rezvápa tövinél, ott van nekünk birtokunk. Kint olyan pallagok vannak, 2-3. Nagyapám oda tavasról ott vett, fára rakta, behúzatta, úgy hozta haza. Na álljanak szó meg egy kicsit. Fogja meg! Hát ezt még. Erőt Egészséget! Már találkoztunk. Isten étes! Jó dolog lehet, mert az őseink találták. Na jó! Egészségünkre. Egészség.